sűrű, sötét az éj. Dühöng a déli szél. Jó Budavár magas tornyán az érckakas csikorog élesen. Ki az? Mi az? Mi az? Mi az? Vagy úgy, vagy úgy. Fordulj be és aludj, Uram László király. A zápor majd eláll, az veri ablakod. A felhő megszakad, nyílás a tűz, patak. Zúgó, sebes özön, részcsatorna ön Budának tornyról. Miért zúg a tömeg? Kívánja esti meg. A nép, Uram király, csendes, mint a halál, csupán a menny dörög. Megcsörön a bilincs, lehull, gazdája nincs. Buda falán a rab, egy-egy felhő darab ereszkedik alá. Láncát tépi anyadi két fia? Uram, ne félj! László, tudod, nem él. S a gyermek, az fogoly. Mélyen a vár alatt vonul egy kis csapat. Olyan retteg velé, most lopja életét. Kanizsa, Rozgonyi. Kettőzik el az ört! Kivált Mátyás előtt! Mátyás az itt maradt! Hanem a többi rab, nincsen uram, sehol. A felhő kimerült, a szélvihar elült. Lágyan zsongó habok, ezer kis csillagot rengetnek a Dunán. El, még lehet szabad. Cseföldön biztosabb. Miért te félelem? Hallgat mindenem, ég s föld határa köz. Az alvó aluszik, a bújdosó búvik. Ha zörren egy levél, poroszlót jőni vél. Kanizsa, Rozgonyi. Messze még a határ! Minden perc egy halál! Te vitte nápkenünk! Ne félj, uram, velünk a gyermek! A fogoly! Az alvó felvirad, a bújdosó riad. Szellő sincsen, de zúg. Felhő sincsen, de búg. S villámlik messziről. Ó, adj! Ó, adj nekem! Hűs cseppet! Hű csehem! Itt a kehely, így áll, Uram László király. Enyhít, miképp a sír. Állj meg, bosszú, megállj! Cseppföldön ül a rab, cseppföldben a király. Mindig is ott marad, de visszajő a rab. Cseppföldön ül a rab, cseppföldben a király. Mindig is ott marad, de visszajő a rab.